Áholy! Lonsták Ápi vagyok, üdvözöllek a Sevatosz Krokinol csatornán, ahol bemutatom, mennyire szenzációs játék a Krokinol, és felesleges rohanni, mert minden pöckölés számít. Ebben a videóban a tavalyi 2023-as második külföldi versenyemmel kapcsolatos élménybeszámolóval fogok nektek szolgálni. Az egész onnan ered, hogy volt szerencsém ugye tavaly Kanadában részt venni a világbajnokságon, ahol négyen voltunk európaiak a versenyen, és a verseny végén is beszélgettünk, egyeztettünk, és Ian Witt, aki Nagy-Britanniát képviselte, lelkesen beszélt, és meg is hívott minket a 2023-ban elinduló UK Krokinol Tour események legelső versenyére. A nyitó verseny az Perthben, a Tabletop Scotlandben, Skóciában került megrendezésre, augusztus végén, és ahogy beszéltük négyen viccesen, hogy oké, akkor mind a négyen elmegyünk, és a verseny után azt fizeti az első kört a kocsmában, aki leghátrébb végez. Az biztos, hogy ha én nem mentem volna el Kanadába a VB-re, és nem találkozom ilyennel, akkor nagy valószínűséggel nem veszek részt ezen a versenyen, nem kapok hozzá kedvet, úgyhogy egyből megnéztem még a kanadai utunk alatt is, hogy van ez megszervezve, mik az előzetes információk, és pont a kanadai utunk alatt nyílt meg erre a versenyre amúgy a online bejelentkezés, 36 fővel tervezték megrendezni ezt a versenyt, és 26 jelentkezést engedélyeztek egyből online, és emlékszem pont landoltunk Kanadán belül a Prince Edward szigeten, és a reptéri wifi-n gyorsan néztem, hogy elmúlt 8 óra, és akkor lehet jelentkezni, és 8 óra 10-kor a 13. szerencsés regisztráló voltam, és utána emlékszem, néztem is a Krokinol UK Facebook csoport oldalát, ahol a verseny szervezője, Terry, nagyon lelkesen és méltán büszkén említette, hogy kevesebb mint fél óra alatt elfogytak a jelentkezési helyek, 26 hely a lehetséges 36-ból, de nagyon, nagyon izgatott voltam és nagyon örültem. Úgyhogy Brigitte feleségemmel beszéltük és terveztük is, hogy mit fogunk még a Krokinol versenyen és a Tabletop Scotlandben kívül is csinálni Skóciában. Úgyhogy szerencsére nem ez volt vagy lett az első alkalom, amikor Skóciába látogatunk. Volt alkalmunk már nagyon jót nyaralni Skóciában, úgyhogy azt találtuk ki, hogy hosszú hétvégére elutazunk. Ugye péntek estétől vasárnapig tartott ugye a Tabletop Scotland társasjátékos eseményrendezvény, és szombaton délután este volt ezen belül a Scottish Grand Prix, úgyhogy úgy gondoltuk, hogy csütörtökön elutazunk, és egy ilyen hosszú hétvégét töltünk Skóciában, és ami közel van, és mondjuk historikus helyszín, például a Koronádós kastély, azt meg fogjuk látogatni. És mivel én hobbiból társasjáték fejlesztő és tesztelő is vagyok, így kapóra jött, hogy Tabletop Scotlandon van lehetőség társasjátékot teszteltetni, úgyhogy több szempontból sok összecsengés volt, hogy miért is jó Skóciába menni társasjáték rendezvényre krokinolozni. Én azt a játékot vittem el teszteltetni, amit azzal a fejlesztő és tesztelői csapattal találtunk és fejlesztettünk, akikkel a 2019-es társasjátékok ünnepén is együtt teszteltünk, és én pont azon a rendezvényen ismerkedtem meg amúgy a Krokinollal, úgyhogy amit közösen fejlesztettünk egy fejlesztőverseny játékot, a kapcsán felvettem a tesztelő szervezővel a kapcsolatot, Keith McLemmonnal, Cardboard and Coffee Games részéről, és akkor leegyeztettük mindent, milyen adatok, milyen dokumentumok, milyen képek, milyen információk szükségesek ahhoz, hogy a másfél órás szlotokra mikorra is érdemes jelentkezni, úgyhogy én tudtam, hogy szombaton délelőtt a legelső idősávon szeretnék teszteltetni, utána pedig majd folytatom a nap hátralévő részét többnyire Krokinollal. Utazásunk sajnos úgy alakult, hogy bár párosan szerettünk volna elmenni, feleségem Brigi azonban egészségügyi okokból nem tudott velem jönni, úgyhogy így még inkább ösztökélve voltam, hogy amennyire ő kíváncsi a kastélyokra, stb. És nevezetességekre és a környékre, azt neki is örökítsem meg, olvassak el mindent is, amit ő általában elszokott, hogy hát tudjak neki számolni, hogy sajnos miből maradt ki. A versenyről jelentkezést követően Terryvel is röviden egyeztettünk, elmondtam, hogy én pénteken meg fogok érkezni a versenyhelyszínre, akkor ugye megnyitották már a helyszínt, és regisztrálni lehetett,
ugye a kártyákat, a belépőkártyákat át lehetett venni, és be lehetett járni a helyszínt is, és már a péntek este is voltak ilyen ismerkedős események, például a Crokinole versenyhelyszínen is volt lehetőség találkozni, illetve ismerkedni és pöckölni jókat. Úgyhogy az utazás így úgy alakult, hogy én repültem egyedül Edinburghbe, és aztán onnan bérelt autóval vezettem Perthbe. Pénteken volt némi probléma a bérelt autóval, de azért meg tudtam eltölteni a Scone Palace-t, a koronázó kastélyt, de elmélyedtem a koronázós és egyéb kastélyra kapcsolatos históriákban. Ezt követően péntek délután ellátogattam a Demarest Centerbe, a központban, a rendezvényhelyszínre, ami alapvetően egy curlinges csarnok, úgyhogy több nagy terem volt, prima emeleti lelátókkal és büfével és különtermekkel. Úgyhogy amikor odaérkeztem és beregisztráltam, akkor beazonosítottam a Crokinole helyszínt, és emlékszem, megtaláltam a termet, amiben egy szem magában álló Crokinole táblát találtam, amire egy ilyen díj címke volt kirakva, és látható volt rajta ugye a Crokinole Scotlandnek a logója, ez egy szép tábla volt. Sajnos korol nem volt hozzá, úgyhogy nem tudtam, ahogy szokásom volt, egyedül gyakorolgatni, meg pöccögetni. Mindenféleképpen szerettem volna már pénteken újra gyakorolni és úgymond edzeni a versenyre. Aztán nézelődtem, sétáltam, írtam Terjének, hogy én már itt vagyok, mondta, hogy ő is úton van, hoz jó pár táblát. Addig is én sétáltam, és egyszer csak a büfé legvégében kiszúrtam egy távoli asztalon egy Crokinole táblát, szintén magára hagyva, hát természetesen oda mentem, és ott korongok is voltak, Tracy volt a hozzávaló korongokkal, úgyhogy örültem neki, hogy akkor legalább akár elő is tudok játszani, és amint előttem ezt a selfie-t, és elkezdtem volna készülni arra, hogy akkor elő játszak, akkor két kedves helyi versenyző jött oda hozzám, és nagyon kedvesen Matthew Prowse és Graham Hart jöttek oda, és érdeklődtek, kérdeztek, hogy hello, hogy vagy? Gyorsan mutatkoztunk, és kérdezték, hogy ismerem a játékot. Hát én nem akartam kertelni, úgyhogy ebből azzal kezdtem, hogy igen, ismerem, és voltam Tavistockban idén, tavaly a világbajnokságon. És mondtam, hogy én nagyon szívesen játszanék, mert a versenyre is neveztem, gondolom ott majd találkozni. Mondták, hogy igen, és játszottunk jó pár kört. Kedves bókokat mondtak, hogy nem szeretnének velem találkozni, összefutni a versenyen, és akkor, ahogy így beszélgettünk, kiderült, hogy az egy tábla, amit láttam ugye a versenyteremben, azt pont Matthew készítette, és mondta, hogy szívesen venné, hogyha akár játszanánk alatt, és mondjuk, hogy enyém a megtiszteltetés, mert én is pont abban vagyok, hogy utána járjak, hogy honnan lehetne jó áron játszható Crokinole táblákat beszerezni. És elmentünk, játszottunk a táblán, lassabb volt a tábla, mint amihez általában szokva vagyok, tehát minket Tracyhez képest hasonlítva is egy fokkal lassabb volt a tábla, de pár kör pöckölést követően mindketten nagyon jókat tudtunk rajta játszani, és amikor már ott játszogattunk, egyre több skót, illetve angol, vagy akár walesi versenyző is befutott, nem sokára Terry is befutott, hát amint megjelent, elképesztően, nem tudom, ilyen nagyon nagy hatással volt rám mindenféleképpen, egyből lejött, hogy elképesztően szenvedélyesen áll hozzá ehhez a Crokinole-hoz, magához a rendezvényhez, de magához a játékhoz leginkább. Úgyhogy segítséget kért, amiket hozott táblákat, azokat ugye felcipeltük az autójából, és utána tovább játszottunk, és beszélgettünk, volt alkalmam játszani Helen Tembivel is, illetve játszottam életemben először 5 lyukas 5-hole Crokinole-t, Terryvel, Steve Barrow-szal, illetve Ian Haywarddal, és azt követően még Steve is felajánlotta, és kedves volt, hogy mutat nekem egy táblát, hogyha van kedvem még tovább pöckölgetni, akkor már minimum 2 órát csak játszottam, és elővett ugye egy magyar rimár táblát, és akkor azon kettesben még jókat pöckölgettünk, és a pöckölések végén akkor Terry kért egy kis figyelmet, akik ott voltunk, versenyzők, megjelentünk már péntek este, elmagyarázta, hogy hogyan tervezi a másnapi verseny lebonyolítását, hogy a 36 versenyző 6 csoportban fog előselejtezni, profin fel volt készülve, már előre nyomtatott
pontozólapokkal és táblaelosztással, értékelőkkel, úgyhogy elmondta, hogy lesz minden csoportban egy-egy kiemelt játékos, többnyire azok voltak, akik jelen is voltak, péntek este én is kiemelt játékos voltam az egyik csoportban így, és kérte, hogy a selejtező körben a pontok összeírását ezek a kiemelt versenyzők vezessék és segítsenek neki a verseny lebonyolításában. Nagyon jó élmény volt, hogy a szervező Terry bevonta a versenyzőket, segítséget kért, és nem csak ő, vagy nem csak egyedül akart mindent is csinálni. Nyilván ő is versenyző volt, és versenyezni is akart. Nagyon jó hangulatban, nagyon jó tapasztalatokkal, és jósokat pöckölve mentem vissza a szállásra. Nem úgy, mint Kanadában a versenyt, itt most minimum 5 órát tudtam is aludni, és akkor másnap mentem vissza a Table of Scotlandba, szinte nyitásra. Playtesting zone-ban elfoglaltam a helyemet, találkoztam a szervezővel, Kittel, csak jókat tudok mondani mind az előszervezés, illetve a tesztelés alatt, amilyen apróságokat és figyelmességeket nyújtott, tehát nem nekem kellett kajtatni tesztelők után, előre volt készítve minden már értékelőlap, illetve kis édességek, de tényleg nagyon finom kis apróságok, de én abban a másfél órában, igazából előbb is kezdtünk, mert már ki volt rakva a játék, de én másfél óra alatt az Animistic kooperatív társasjátékkal, ami így magyarázat együtt ilyen fél óra szokott lenni a játékidő, én összesen 4 játékot tudtam lejátszani, a 4. játékot már időn túl, tehát már nem az én nekem szánt időmben, de akkor átmentünk egy üres asztalhoz, hiszen társasjáték rendezvény volt, úgyhogy volt bőven lehetőség külön asztalhoz elvenni, és akkor akik szerették volna próbálni a játékomat, hiszen a Table of Scotlandhez kapcsolódó brossúrában ki volt nyomtatva, volt rövid leírásról, hogy milyen tematikájú, miről szól a játék, és a többi, így akinek kedve volt, és nem volt érkezésem, mert én csak egy prototípust vittem, azzal is tudtam még utána játszani. Arról, hogy hogyan sikerült a Scottish Grand Prix, és hogyan zajlott a játéktesztelés követően a délután és az este, a következő videóban fogok majd visszatérni és folytatni. Köszi szépen a figyelmet, sziasztok!